leszedik a gyümölcsöt. Az erjedés. Az erjedés az a kémiai folyamat, amely során a szőlőcukorból alkohol keletkezik. A kifőzés. A lepárlás során a cefrét desztillálják, miközben az alkohol lepárlódik. Az üstöt, miután beletöltötték, a cefrét melegítik. A helyvítő során érdemes kevergetni a cefrét, nehogy leégjen. Az etilalkohol 78,4 Celsius fokos forráspontjánál éri el a cefre azt a hőmérsékletet, amelyen az alkohol már forr, de a víz még csak párolog. Elsőként a távozó párlat alkoholtartalma magas, azonban ahogy melegszik a cefre, egyre magasabb a víz és egyre kisebb alkoholtartalmú elegy keletkezik. Régen addig főzték a pálinkát, amíg a kapott párlat el nem érte az 50%-ot, ez viszont azt jelentette, hogy akkor a köztes termékbe belefőzték az úgynevezett savanyú vizet, de ma már ezt nem párolják le, mert rontja a pálinka minőségét. Mivel az aromák nagy részét már a lepárlás elején kinyerik, a főzőmesterek magasabb alkoholtartalom mellett állítják le a főzést, majd desztillált vízzel, ioncserélt vízzel kihívják a pálinkát. Lényeges, hogy a víz semmilyen más ízt ne vegyen bele a pálinkába. A pálinka tárolása általában üvegben történik.